Mint ismeretes, az Újvidéki Egyetem jogtudományi kara éveken át ellehetetlenítette a felvételi megszervezését magyar nyelven a vonatkozó kötelező erejű tartományi határozat ellenére is. Vajdaság területén ugyanis minden kar köteles megszervezni a felvételi vizsgát a nemzeti kisebbségek nyelvén. A Vajdasági Magyar Diákszövetség lépéseket eszközölt a karral szemben, így a közelmúltban jogerős bírósági ítélettel kényszerítették az intézményt a jogszabály betartására. A jogtudományi kar reakciója az ítéletre az idei felhívásban olvasható. Ez a nemzeti kisebbségekhez tartozó felvételizőket B2-es szintű szerb nyelvteszt kitöltésére is kötelezi a sikeres felvételi feltételeként. A különböző átiratok nyomás, amely jelenleg történik több szintről a jogi kar irányában, eredményezheti azt, hogy ők elállnak ettől a föltételtől, de azt is, hogy nem, hiszen a döntéseket ők hozzák, és a múltban láttuk, hogy az egyetemi autonómiára hivatkozva nem hajlandóak önszántukból ilyen lépéseket tenni. Én azt tanácsolom azoknak, akik úgy döntöttek, hogy felvételiznek, hogy mindenképp éljenek a jogukkal, hogy ez magyar nyelven történjen. Nyilas Mihály hozzátette, hogy a Vamadisz ismét a bírósághoz fordult, és kérelmezi a diszkrimináció tényének megállapítását, illetve annak orvoslását. A témáról bővebben hétfőn este a Napjaink című politikai közéleti magazin műsorunkban számolunk be.